szeretettel. Énes! Szeretettel üdvözlöm a néző közönséget, és olyan szeretettel fogadják ezt a kis egyszerű műsort, amilyen szeretettel az én nyugdíjasaim elő fogják adni. Bemutatva őket, 2006-ban kezdtek el szerepelni, de annyira megszerették, hogy nem is akarnak a továbbiakban sem lemondani semmiről. Folytatni fogják. Ezt a kis színdarabot, ez Leányvásár, az a címe neki, ezt kiollózta újságokból, különböző újságokból a Almási Bettina, és színpadra szervezte ő. Köszönöm szépen, hogy megjelentek. Egyszer véget érnek múló napjaink, egyszer elbúcsúznak pályolataink. Tudjuk azt, hogy egyszer végleg, sajnos végleg elmegyünk, de még addig mindent újra kezdhetünk. Véget érnek múló napjaink, egyszer elbúcsúznak túlzó vágyaink. Tudjuk azt, hogy egyszer végleg, sajnos végleg elmegyünk, de még addig mindent újra kezdhetünk. Egyszer véget érnek múló napjaink, egyszer elbúcsúznak túlzó vágyaink. Tudjuk azt, hogy egyszer végleg, sajnos végleg elmegyünk, de még addig mindent újra kezdhetünk. Külsejében az 50-es éveiben megrekedt 60 éves pesti nyelvtanárnőnek keres, érett, művelt, közvetlen, rendes, becsületes, nem tunya és nem túl macsos férfit, akire fel tud nézni, de aki vissza is tud nézni ám. Magamról csak annyit, hogy csinosnak tartanak, bár kis zsírral bélelve, kis folt vagyok, leszel a zsákom? Én egy nagyon férfi vagyok, és egy nagyon nőt keresek. 18-tól 30 éves korig, ha lehet. Keresem azt az 50-60 év közötti férfit, akire ráönthetem szeretetemet, jókedvemet. Fontos, hogy tudd, hogy nem vagyok vékony nátszár kisasszony. Kicsit dunni lettem, így maradtam. Fogadj el, szeress így, mert hiszen én az én vagyok. Hiányoznak dolgok. Este oda szeretnék bújni valakihez, akinek elmesélhetném, mivel bántott éppen a világ. Szeretném megosztani az életemet, és amilyen van. Üdvözlet, kedves romantikus marsokok! Állítólag a Marson élek, mert én még hiszek abban, hogy van szeretet és őszintesség, tolerancia, erőszakmentesség. Ha te is a Marson élsz, akkor utazgathatnánk együtt a világűrben. Én egy 55 éves, 3 gyerekes, 5 unokás marslakó vagyok. A Marson akkor nem, csak a szeretet számít. Ha úgy gondolod, akkor indulhatnánk már is, mert nagyon sokat vártunk egymásra. Szeretem a komoly zenét. Szeretem a természetet. Szeretem a komoly zenét. Szeretem a természetességet. Szeretem a természetet. Szeretem a kertet. Szeretem a természetességet. Szeretek főzni. Szeretem a humort. Szeretek olvasni. Szeretek utazni. Szeretek beszélgetni.
Szívesen leveleznék, ismerkednék, barátkoznék, kicsit magányos vagyok. Maga nekem úgy kell, mint a levegő, mint a birkának a legelő, mint a könyvnek a lap, fölnek a nap, nyáron a szalmak a lap. Maga nekem úgy kell, mint a levegő, mint a birkának a legelő, mint a könyvnek a lap, fölnek a nap, nyáron a szalmak a lap. Nekem úgy kell, mint a levegő, mint a birkának. Magamról röviden. Egy igazi nő vagyok. 49 éves, de max 43-nak nézek ki. Egy igazi nőt keresek. Van 2 cicám, de szeretnék egy kutyust is. Van egy kutyám, de szeretem a cicákat is. Szeretek olvasni, zenét hallgatni, tehát az ízlésem mindenféle műfajban. Zenében és könyvekben mindenevű vagyok. Szeretem a boxot. Szeretem a focit. Illetve a focit is. A boxot is. De mindkettőben csak a profi köt le. Órákig el tudok beszélgetni, még például a harcművészetekről is. Ifjú koromban ájkidóztam. Szabadidőmben imádok a virágokkal bébelődni. Szívesen kertészkedek. Sütök, főzök. Ingyenc vagyok minden téren. Várom a levelet, ha te vagy a nekem való. Te vagy az, akit keresek. Szeretek egyedül lenni. Na de ennyit? Imáron 52 vagyok, mégis egyedül galoppozok. Várom, hogy rám találj. Keresek 55-68 év körüli, 80-110 kiló súlyú, orvos, csillagász, fizikusi tudományokkal rendelkező társat, aki szívesen élne egy hasonló nővel. Anyagi helyzet, ház, gépkocsi, jövedelem biztosított. Én művészlélek vagyok, és nem is voltam túl csúnya. Szélhámosok kíméljenek. Volt ugyan valaki, akiről azt hittem, boldoggá tehet, de sajnos csalódtam benne. Nem tudta megadni nekem azt, amire szükségem lenne egy kapcsolatban. Nem éreztette a szeretetét, semmi romantika, gyengétség. Én olyan társat keresek, aki megértő, romantikus, képes kimutatni a szeretetét, szerelmét, és havonta nem csak egyszer tud. Mert nem az fontos az ember hány éves, csak a szíve legyen fiatal. Csak a szíve legyen fiatal, csak a szíve legyen fiatal. Ha visszakapcsolnak, akkor jön.